egyet és visszamutatták szájfel. Így jelentem a pust. Ja, de miért nem szólsz, hogy van? Van ez sötétül. Vagy ez? Jaj. Három léptek. Nehogy a három. Now is the time. Felvetve. Már kenyeret hallod? Nem baj, hogy a bombát azt felhagytuk. Ja, vágok kenyeret. Menj már, én akkor cseszd meg és megkésel. Ne játsszál késen, na vágok kenyeret. Akkor ígyuk. Mikor kapott az 51-et? Gránátot van. Throwing bomb. Let's go!